Nézzük már vele csáját. Negyedik próbálkozás következik. Ki akarunk fordulni? Egy 3%-os lány emelkedőről. A BMW-sükön mondja meg. Mögöttük egy 5-ös BMW 10 milliós értékkel. És a lámpája annyit ér, mint a mi kocsink. Jó lesz, ezután majd mehetünk. Vigyázz, majd nagyon itt van a BMW-s a seggünk. Ki nem ennyi? Ilyen köcsög. De ne engedd el a gáz! Magyarázzatok már neki, mert Már elmagyaráztuk már hányszor? Ne engedd el a gázt! nyomd a gázt! De az Nyomd a gázt! Erősen! Itt halunk meg! Ne engedd el a gázt! Ne engedd! Ne engedd! Nyomd a gáz! Nyomd a gáz! Most engedd! meg is öltük. Füstöl a motor is egyébként. Csodálkozom, az meg beletűntél nyúsztítőt! Azt a... Ez 2 perc alatt kijöttünk.